Goethe Kaleidoszkóp. Podcast nem csak tanároknak. A hagyományos értelemben vett iskola átalakulóban van. Bár a folyamat már korábban elkezdődött, a digitális oktatás jelentősen felgyorsította. Miért ne fordíthatnánk hát előnyünkre a kialakult helyzetet? A Goethe Intézet podcastjában dr. Morvai Edit módszertani szakértő beszélget pedagógusokkal, szakemberekkel arról, mit gondolnak a digitális oktatásról, és hogyan képzelik el a jövő iskoláját. A Goethe Kaleidoszkóp mai vendége Fúrján Gergely, a Győri Szakképzési Centrum Jedlik Ányos Gépipari és Informatikai Technikum és Kollégium közismereti igazgatóhelyettese. Kedves Gergely, nagyon örülök, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Nem ez az első eset, hogy mi ketten szakmai kérdésekről beszélgetünk. Jó néhányszor fordultam hozzád a Goethe Intézet munkatársaként, amikor információra, tanácsra vagy magyarázatra volt szükségünk, és mindig nagyra értékeltük a tájékozottságodat, az eredeti gondolkodásmódodat, és persze a segítőkészségedet. Amit én különösen kedvelek benned, az a humorod, amit legalábbis nekem úgy tűnik, hogy minden helyzetben képes vagy megőrizni. Ha jól tudom, akkor amellett, hogy az iskolai vezetőség tagja vagy, történelmet és angolt is tanítasz. Most már csak angolt. Mondasz magadról még valamit? Bemutatkozásképpen? Röviden annyi, hogy én 1988 óta vagyok ugyanannak az intézménynek az alkalmazottja, tehát egy hűséges típus vagyok. Orosz lakos tanárként kezdtem, azt csináltam 3 vagy 4 évig, aztán angolt tanítottam, és 1995 óta vagyok igazgatóhelyettes, tehát elég hosszú tapasztalatot tettem szert ezen a területen. És osztályod is van, vagy hogy van ez most nálad? Most nincs, amikor nem voltam helyettes, akkor volt osztályom. Nálunk azért elég nagy intézmény lévén a helyettesek munkájában az, hogy még egy osztályt is vigyenek, az már nagyon nem fér bele. Menjünk egy picit vissza az időben, és kezdjük a beszélgetést a COVID előtti időszakkal, de csak nagyon röviden. Arra lennék kíváncsi, hogy ti, mint informatikai technikum, a jelenléti oktatás keretén belül is ugye nagy hangsúlyt fektettetek a diákok digitális kompetenciájának a fejlesztésére. Hogy ösztönöztétek a tanár kollégákat arra, hogy minél jobban elmélyüljenek ebben a témában, minél több digitális megoldást alkalmazzanak az óráikon. Voltak továbbképzéseitek, voltak-e esetleg ilyen műhelyek? A kérdés nagyon jó, és nagyon régre kell visszamenni, valamikor a 90-es évek második felére, amikor az akkori igazgatónk Nagy Péter ráérzett arra, hogy itt mi az, ami várható, és nagyon szisztematikusan, következetesen és keményen kezdte ráhangolni a tantestületet a számítógép használatára, amilyen téren akkor éppen lehetett. Tehát nyilván akkor még a lehetőségek is szükebbek voltak. Már akkor kurzusokat indított nekünk, és lépte nyomon azt tesszük, hogy ezt és azt éppen hogyan, miként tudnánk felhasználni. De ez a millió aztán meg is maradt, annyira megmaradt, hogy ugye az iskolánk az kezdetben gépészeti iskola volt, tehát a hagyományosan, és a világbaki programban került be hivatalosan az, amit előtte azért ilyen szakkörjelleggel is tanítottak, ez az informatika. Ma pedig már ott tartunk, hogy az informatikai képzések adják a nagyobb részét a képzéseinknek. Amivel elkezdtem, hogy a kollégák ráhangolása az nagyon erős vonulat volt végig, tehát az elmúlt 20-valahány évben. Nyilván nem egyforma a kollégáknak a affinitása ez a digitális világhoz. Van egy csapatunk, egy 20 fős környéki informatikus gárda, fiatalok, lelkesek, és hát ugye ők a profik. És akkor van egy másik csapat, mondjuk úgy, hogy a közismeretisek, akik koruknál, habitusoknál
nem tudom, sok mindentől függően éppen milyen viszonyban vannak a számítástechnikával, és itt nagyon-nagyon szórás, megvan a nagyon lelkes, aki ugyanúgy, aztán próbál majdnem ugyanúgy mindent megtanulni, meg megsemmit az informatikusok, meg van hát az egy-két kolléga, aki megint csak korán habitusánál fogva egy kicsit azért idegenkedik ettől a világtól, de azt a kötelező minimumot, amit egyébként ugye a világ hozott magával, az teljesített. Nagyon sok gondolok arra, hogy azért előbb-utóbb bevezettük nálunk is az elektronikus naplót, aztán a Moodle rendszert, a Kréta rendszert, a pedagógus minősítésben is ugye szempontként megjelentek az IT kompetenciák. Tehát ők is, tehát azt, ami ugye ezekhez kellett, azt is teljesítették, és a többiek meg ugye ennél többet. Tehát folyamatosan voltak ilyen jellegű kérdéseink, és a kollégáknak az ilyen irányú, hát majd az, ami nevelése. Igen. Nyáron ugye már sejtettük azt, hogy a tavaszi átállás az nem egy kivételes alkalom volt ugye a digitális munkarendre. Volt nálatok valamilyen kampányszerű felkészülés a nyár folyamán egy lehetséges újabb hullámra? Olyasmire gondolok, hogy volt-e valami célzott tanár továbbképzés, csináltatok esetleg olyan műhelyeket, ahol ajánlásokat dolgoztatok ki, vagy tananyagot fejlesztettek arra, ami bekövetkezett aztán utána ősszel. Igen, tehát úgy érzem, hogy nagyon tudatosan készültünk arra, hogy lesz folytatása a tavaszi eseményeknek. Mondhatnám, hogy többet tudtunk, mint a virológusok. Az évet már eleve úgy zártuk, hogy minden munkakörösségnek a munkakörösségi érdekeltét, a 70%-et azt hitt el, hogy beszéljétek meg a digitális oktatásnak a tapasztalatait, hogy mit lehet jobban, vagy másképpen, vagy eredményesebben csinálni. Aztán ezt megbeszéltük tantestületi szinten is. Mindezek ellenére örömmel vettük azt, hogy szeptemberben nem a digitális tanrend szerint kellett dolgozni, de azért az informatikus kollégák másik iratvejtesnek a vezetésével, aki informatika végzettségű, tehát informatikus végzettségű, fölállították a Google Classroom-ot úgy, hogy benne volt minden osztály, tehát működőképes rendszer Igen. volt szeptember 1-én, és tulajdonképpen csak idővel vártuk, mert éreztük, hogy be fog következni, hogy mikor nyomják meg a gombot, hogy akkor holnaptól kezdve digitális mutatás, és nem volt probléma, tehát ősszel már minden gond nélkül simán át tudtunk állni az új rendszerrel, figyelembe véve a tapasztalatokat, meg a technikát is úgy idomítottuk, hogy a kollégáknak azért kevesebb gondja legyen tavasszal. Ugye ugyanezt megcsináltak a kollégák, de akkor tulajdonképpen egy hétvége alatt, amikor pénteken ott már 16-ig már éreztük, hogy be leszünk záró, mert tudtuk is, akkor is létrehozták, de akkor még hát, két nap alatt nem lehet egy ilyen rendszert összekalapálni tökéletesen. Ott azért voltak ilyen gyerekbetegségek, hogy az első napokban, mit tudom én, mindenki látta az összes e-mailt, tehát nekem is megjelent a gépemen 160 e-mail, és akkor így néztem, hogy úristen, ez most kié. Na, tehát most már ilyen nincsen, mindenki csak a sajátját látja, a saját gyerekeit, a Google Drive az van föltöltve. Tehát működőképes rendszerrel álltunk neki a második hullámnak novemberben. És hogy oldjátok meg a gyakorlati képzést? Hát ez viszont nagyon nehéz. Szinte ugye próbálkoztunk azzal, hogy az elméletigényes részeket veszünk előre, tehát egy kis tananyag átszervezéssel. Akkor, de hát ugye ez a végtelenségig nem megy előbb, úgyhogy csak elfogynak ezek az elméletigényes dolgok, akkor oktató videók alkalmazásával. Aztán, amikor tavasszal lehetőség nyílt arra, akkor jöttek ezek a kis csoportos foglalkozások. Tehát konzultációra behívták a kollégák a tanulókat. Szerencsére, idézőjelben, hát most kinek szerencse, kinek nem, ahogy mondtam, hogy most az egy nagy része a gyerekeinek informatikai járadaton tanul, és nekik nem kellett bejönni, mert hát otthon is számítógép, itt is számítógép, ahol nehezebb ez az a gépészeti tantárgya, mert azért esztergálni nem lehet videókat. Digitálisan nem annyira megy. Nem annyira. Tehát itt ezt próbálták megoldani a kollégák,
megint csak március 10-20-ig, amikor bejelentették azt, hogy mindenféle megjelenés tilos az iskolában gyerekek részéről. Hogy látod ebben az időszakban az iskolavezetésnek a szerepét? Mi a te, vagy a ti legfontosabb feladatotok? Mi a te legfontosabb dolgod? Én azt hiszem, hogy az iskolavezetésnek a feladata normál időben is fontos, de itt rendkívül fontos. Miért? Azért, mert tulajdonképpen vészhelyzet volt, és a vészhelyzete nem mindenki reagál egyformán, van, aki elveszik. Elesik, elvészik, elveszik, nem tudja fölvenni a tempót megriad, hát ezt mindenki tudja, hogy a veszélyhelyzetben mindenki másképp reagálhat. Az iskolavezetés viszont az első perctől kezdve ott volt, és irányította az online átállásnak a folyamatát, és tulajdonképpen ezzel megadta a tantestületek azt a nyugalmat, hogy igen, nyugi, itt vagyunk, tudni fogjuk, hogy mit kell csinálnotok, és ezt csináljátok. És ugye ezt a szerepet kellett végigvinnünk az egész korszakban, lassan most már egy éve. Bevallom, hogy azért mi is ültünk itt a vezetői megbeszélésen, és fél órákat, órákat gondolkodtunk azon, hogy úristen, ez most hogy kell, hogy lenne jobb, hogyan tálaljuk, a szülőknek mit mondjunk. Nem volt így egyszerű. Hát így elmondva elég rövidnek tűnik, de nem volt könnyű. Én úgy gondolom, hogy ez az iskolavezetésnek a legfontosabb feladata ebben a korszakban. Persze aztán van még egy csomó dolog, tehát ami ugye az előbb mondtam, hogy itt a technikai fegyverek megteremtése az a Kocsvali Ádám kollégámon múlott jó rész, aki igazgatóhelyettesként, meg informatikusként ezt hamarabb átlátta. De ugye a mi feladatunk a többieké meg az, hogy egyrészt őt segítsük, utána folyamatosan tartsuk a kapcsolatot kollégákkal, tapasztalatokat begyűjtjük, megpróbálunk ötletelni, hiszen egy iskolavezetésre nem tud egy személyes feladat lenni, tehát a Ricsi, aki informatikus szemben mindent átlát, de egy csomó olyan szempontot, amit mi látunk, azt ő nem tudja bevinni ebbe a munkába, tehát ez egy csoport munka mindenképpen. De hát egy ilyen helyzetben ez valószínűleg nagy megnyugvás is, hogy ott egy csapat, akivel együtt lehet gondolkodni, meg dolgozni. Így van, tehát itt az ötletelés, kapcsolattartás, ez egy állandó, napi szintű folyamat, hiszen azóta is nap, mint nap jelennek meg olyan dolgok. Hát most hogy oldjuk meg azt, hogy ballagás van, hogy oldjuk meg, megemlékezés van, vagy lenne, vagy a szülői értekezleteket, hogy oldjuk meg, tehát folyamatosan, mire ugye végérünk most egy tanéven, tehát ami egy tanévnek eseménye van, az valahogy kellett kezelni. Hát volt, amikor volt a kezelés, hogy elmaradt, mert egyszerűen nem valósítható meg, hát máshol meg valamilyen pótlólagos, ilyen-olyan módszerrel azért. Hát gondolom, ez részben kísérletezés, és nyilván kipróbáltok dolgokat, van, ami beválik, van, ami nem, van, amit majd legközelebb, ha lesz legközelebb, reméljük, hogy nem. Pontosan. Akkor másképp fogtok megoldani. Hogy tudjátok összetartani a tanári közösséget? Mit csináltok azokkal a kollégákkal, akinek tanácsra van szüksége, vagy esetleg lelki támogatásra? Az első hullám, tehát a tavaszi időszakban ott folyamatosak voltak, állandóak voltak a technikai jellegű segítségnyújtás, tehát ilyen hát továbbképzés tulajdonképpen. Kollégák videót raktak össze, tartottak online továbbképzést, és hát megint ugye a Ricsi és egy másik két-három kolléga volt az, aki állandóan elérhető volt, tehát bármikor lehetett őket hívni, hogy figyelj, nem tudok belépni, mert azért én magam is így voltam, hogy megtanultam, hogy mi, hogy működik, aztán valami csoda folytán megjelent egy más képernyő, és akkor kerestem a gombot, hogy úristen, most mi hol van. Na most ez jó szórakozás, de amikor 16 gyerek vár rám, akkor nem annyira kellemes. De gyerekek általában tudják, hogy mit kell megnyomni, nem? Vagy igen, most ez... hát ha már kapcsolatban vagyok velük, akkor már működik. Akkor már jó. Addig, amíg nem is látom őket, én nem segíteni. Na, tehát ez volt, aztán ami van, hogy minden héten tartunk azóta is, ugyanúgy, ahogy korábban volt online értekezletet. Tehát ugye korábban nagy szünetben volt keddenként, most keddenként 14 órára tettük, hogy az online órákat ne zavarja,
ide a Ricsi kiküldje nekik a linket, kollégánk belépnek, és akkor azt, amit mi itt egy hét alatt szervezünk, tárgyalunk, megbeszélünk, tehát folyamatosan képbe tartjuk a tantestületet, illetve ezeken a megbeszéléseken ugye ők fölvethetnek, vagy föl is vetnek problémákat, egymással is tudnak beszélgetni. Azt is megcsinálják, hogy mivel régen befejeztük a beszélgetést, akkor ők még egymással kapcsolatban maradnak, tehát ez az egyik. A másik az az, hogy az iskola önmagában nyitva van, tehát az iskolavetést bejár, mi napi szinten itt vagyunk. Van néhány kolléga, aki bejár az épületbe, mert innét könnyebben tud tanítani, mint otthon, ahol 3-4 gyerek üzsög, vagy olyan lakásban lakik, ahol mit tudom én, nagy az utcazaj, vagy nem tudom, ahol bármilyen gondja igen. van. Tehát eleve van benne egy 6-7 kolléga, illetve hát a többi kolléga is, amikor úgy érzi, akkor bejön. Tehát ha valamit haza akar vinni az itt lévő könyveik közül, vagy mondjuk olyan, hogy tönkrement valami számítástechnikai eszköze, és akkor bejön, kölcsön vesz egy laptopot, akkor... Tehát azért bejöhetnek, olyankor beszélgetünk egy kicsit, és akkor egy kicsit úgy megköthetünk. Igen, ez olyan érdekes, nem, hogy amikor be kellett járni naponta, akkor az ember olyan sokszor gondolta, hogy jaj, csak egy fél órával tovább az ágyban maradni, vagy bár ne kellene a forgalomban átverekedni magam. Most meg azért ennyi idő után csak hiányzik ez a napi rutin, hogy bemegyek az iskolába. Ez nagyon, ettől szenvednek a kollégák a legjobban. Ettől szenvednek a legjobban, és ezt tudom tanúsítani, mert tavasszal volt másfél hónap, az a nagyon szigorú lezárás, amikor én se jártam be, igen. ugye akkor még szigorúbban vették, meg mi is úgy vettük, hogy, de aztán, amikor elkezdett kezdeni az érettségit szervezni, akkor én elkezdtem bejárni, és akkor az a megkönnyebbülés, hogy én reggel fölöltem. Bejöhetsz az iskolába. Reggel, és akkor bejöhetek. Igen. És tudom, hogy a kollégáim most november óta megint ugye ugyanabban a helyzetben vannak, és az, hogy összemosulik mindent. Igen, ez a legnagyobb probléma. Igen. A főzéssel. Igen. Tehát egy tulajdonképpen, nem mondom, hogy katyvasz, mert nem katyvasz, rossz a szó, hanem ilyen érzed, hogy miről van szó. Hát nagyon fegyelmezetten kell strukturálni a napodat ahhoz, hogy ez jól működjön nyilván. Meg kell próbálnod, mert nem sem megy, mert itt mindig történik valami, ha otthon vagy, meghozzák a postát. Igen. Tehát nem megy. Tehát igen, törekedni kell a struktúrálásra, de annak ellenére nehéz. Vannak olyan nehézségek, amit a tanulók jeleznek nektek vissza? Mit észleltek, vagy mit észlelnek a tanárok, mit észlel az iskolavezetés a diákok körében? Hát először a kollégák jeleztek. Volt egy gyerek, akik nem jelentkeztek be, nem jelentek meg. Uh-huh. És hát ezeket a gyerekeket ott összeírogattuk, gyűjtöttük. Az elején még olyat is csináltunk, hogy kiküldtünk a szülőknek egy e-mailt, hogy tisztelt szülők. Azt tapasztaltuk, hogy többen nem tudnak, nem jelennek meg az órán. Ha esetleg ennek technikai okai vannak, akkor kérem, hogy jelezzék, a lehetőségekhez képest tudunk segíteni. Erre nem volt jelentkező, azt láttam, vagy tudtuk is egyébként nagyjából, hogy a gyerekek technikailag, nem mondom, hogy 100%-ig, de azért nagyon nagy arányban jól el vannak látva technikai eszközökkel, tehát úgy igazán ez nem volt akkora probléma. Ami viszont probléma, az az, hogy ami nekünk tanároknak nehéz, az a diáknak triplán olyan nehéz. Uh-huh. A szülők elmennek otthonról, megszűnik a kontroll, hát eljön az, hogy vagy föl tud kelni, vagy nem, éjszaka vagy lefeküdt időben, vagy nem. Nagyon sok diáknak szétcsúszott a napi rendje meg az élet. Igen. És ugye ez egy nagyon nehéz történetté vált, mert évvégén csináltunk egy kérdőívet a tanulóknak is, hogy érték meg, és ugye volt, aki leírta, hogy ő teljesen felszabadult, ő neki ez mennyire jó, mert saját maga tudja beosztani az idejét, és egy pozitív élményként érte, akkor meg, ugye ez május volt, igen.
Azóta jól sok idő eltelt, igen. Egyébként évvégén tervezik, hogy megcsináljuk ezt a fölmérést, aztán összevetjük a tavalyi... Ez érdekes lesz, igen. Mivel a tavalyinak egy két hónapos intervalluma volt a egyébként 7-8 hónapos jelenlét oktatás után. Most meg a két hónapos jelenlét oktatás után lesz egy 7-8 hónapos online oktatás. Na, tehát rövidre zárva, ott voltak ezek a tanulók, akik úgy érték be, hogy ő nekik ez mennyire jó, és voltak azok, akik eltűntek. És hát sajnos azt látjuk, hogy akik tavasszal eltűntek, azok nagyon eltűntek, tehát azóta is gond van velük, nem jelentkezik be, a szülővel a fölvezetem a kapcsolatot, akkor egy-két órára javul a helyzet, aztán egy hét alatt elolvad ez az eredmény, és éppen most, egy héttel ezelőtt küldtünk egy újabb levelet a szülőknek arra vonatkozóan, hogy nézzenek otthon körül, hogy mi zajlik, mi történik, mert ha a tanulók nem jelentkeznek be, nem adnak be feladatokat, nem vesznek részt a munkába, akkor az év végén osztályozottan fognak válni. Igen. Akkor meg vagy az van, hogy elégtelen kapott, és hogy akkor javító vizsgája van a stúsban, vagy ha osztályozatlan, akkor ugye megint a jogszabályok ezt a kategóriát meg se fogalmazzák, hogy mitől osztályozatlan egy gyerek, hát ugye attól, hogy nem jelent a gyerekon, de hát ezt a jól még nem tudja kezelni, akkor meg ugye osztályozó vizsgát kell neki tenni az évén. Ugye ez a levél most kiment ajánlva, de kiment e-mailbe is. A szülőkkel, azt nem mondtam még, hogy ennek az előbbi rendszernek van egy olyan hozománya is, hogy minden kollégának és diáknak van saját intézményen belüli e-mail címe, aminek a vége az, hogy jedlik.eu. És ezeket a címeket nagyon egyszerű képezni, tehát hogyha nem is tudom, akkor beütöm a nevét, és fölrúgja, tehát bármelyik kolléga, bármelyik diákkal tud kapcsolatot létesíteni, és azért mostanra belefáradnak. A fiúk járnak hozzánk, a többség azért ennek ellenére megpróbálja, hogy mondjam, ezt úgy kezelni. Volt egy gyerekem, aki a kocsiból jelentkezett be, mert valahova éppen. Hát olyan gyerek úgy volt, hogy hát jó, hát most, ha már itthon vagyok, akkor megpróbálok mindent csinálni egyszerre. Ez az a fiú, aki nem lesz soha lelki beteg, mert ő majd megoldja az életét, és akkor alkalmazkodom a körülményekhez. Meg ott van az a másik fiatal emberem, aki viszont lelkibeteg, és akinek azt kell mondanom, hogy gyere be, aztán beszélgessünk itt egy kicsit. És akkor, az segít? Hát nála segített. Azóta megjelent az óráimon. Nyilván otthon is van egy támogató szülői légkör, tehát azért a kettő így együtt azért működőképes volt. De hát ugye itt is csak azt mondom, hogy csak annyitól segíteni, aki akarja. Mert itt meg aztán pláne, mert amikor itt voltak a gyerekek, akkor vagy én, vagy az ifjúságvédelmi felelősünk tudtunk róla, láttuk rajta, a gyerek úgy éle, meséld el, mi bajod van. De most ez nem működik. Tehát itt most csak az, amikor valaki fölhívja rá a figyelmünket, észrevesszük, és tudom azt mondani, hogy gyere be, aztán akkor beszéljünk egyből. És az iskolapszichológusnak, meg az ifjúságvédelmisnek ilyen helyzetben mi a feladata, vagy hogy tudnak segíteni? Hát ugyanúgy, mint mi, ugye megvan ez az iskolapszichológus kukaszjelli.eu-s e-mail cím, és oda jelentkezhetnek a tanulók, elmondhatják, hogy milyen gondjuk van, nincs visszajelzés, tehát nem tudom, hogy mennyi volt. Amiről tudok, az annak a két gyerek, akinek én szerveztem meg, hogy az iskolapszichológus foglalkozom velük, hogy beszéltem a szülőkkel, és akkor megegyeztünk abban, hogy hát ehhez jobb, hogyha szakember segítségét veszik igénybe. Összehoztam őket, és innyit kezdve én már kikerülök. Persze. Egy másik. Persze. Lezárásképpen lenne még egy kérdésem, hogy nyilván mindjárt bízunk abban, hogy hamarosan meg tudjuk fékezni valahogy ennek a vírusnak a terjedését, és lassan majd fokozatosan visszatérünk a régi életünkbe. De azért azt is tudjuk, hogy ez nem az a régi élet lesz, ami annak előtte volt, mert
pontosan ugyanaz már nem lesz még egyszer. Van olyan tanulsága esetleg ennek az időszaknak, amiről már most látod, hogy érdemes lesz majd magunkkal vinni egy nyugalmasabb jövőbe? Sok minden van. Hát az első az az, hogy ember nagyon érzi a kollégái részben, a gyerekek részéről, meg a családok részéről ezt, hogy adjátok vissza a régi életemet, de ahogy te mondtad, ez már nem lesz ugyanaz. És itt majd gondolom lesz olyan is, hogy lesz egyfajta kiábrándultság gyerekekben, tanárokban, és ami meg fogja mutatni azt, hogy ezután, a kitérő után visszatérni nem lehet, és felerősítheti majd azokat a dolgokat, amik korábban föl se tűntek annyira, mert a napi rutinban úgy el voltunk merülve ebbe. Tehát ez az egyik oldal, amire gondolok. A másik az, hogy azért látni kell, hogy a kollégák óriási munkát végeztek el, a IT kompetenciáik rengeteget fejlődtek, nagyon megtanulták használni ezeket az eszközöket, és akkor, amikor mondjuk már a online bevezetése előtt is ugye megvolt egy szakadék a tanár meg a diák között, most ez talán valamennyit csökkent, és talán ez egy jó jel, meg egy tovább viendő irány, hogy valamennyi, még kisebb legyen a szakadék a diák meg a tanár között. Most az is tény, hogy mindenki érezte még az online bevezetése előtt, hogy a tanárok digitális kompetenciának a fejlesztésre szükség van. De a napi rutin mellett, valljuk be őszintén, ez azért nem működött annyira hatékonyan, mint amennyit aztán a kényszer kihozott belőlük. Ezt mindenképpen tovább kell vinni, meg kell nézni, hogy mire lehet a jövőben hasznosítani, mire lehet használni a Google Classroom-ot, mert lehet, megvannak neki az előnyei, mire lehet használni azokat a, mit tudom én, online értékelési felületeket, akár a Redmond, a Google kérdői, amik ott vannak, hogyan lehet kombinálni a kettőt, tehát amit korábban is végeztünk. Ez is egy fontos szempont. Amikor korábban egy tanuló eltörte a lábát, meg akkor hiányzott 3 hétig. De most miért nem lehetne azt megoldani, hogy bejelentkezik az órára, és ő az, aki online részt vesz az órán. Igen. És akkor mindjárt nem marad le olyan mértékben. Mert a gyerekeknek van mobiltelefonja, most már az iskolában mindenfajta digitális kütyű elérhető, mindent kezdve már csak egy kis jó szándék, meg akarat kérdése, hogy ezt a dolgot megoldjuk. Ez is egy ilyen. Tehát egy csomó rugalmas megoldás, izgalmas lehetőség van, amit te látsz. Igen. Ami nagyon nehéz, egy kérdéseket vett föl, mert azért az iskola mindig is a valamilyen mértékű uniformizáltságból indul ki, tehát igen, ugye x mennyiségű ember, 30 ember bejön egy tanterembe, többé-kevésbé ugyanazt a tananyagot tanítjuk nekik, mert hogyha a tanár a differenciális, de hát azért nagyjából azért mégiscsak ugyanaz, hát ez olyan probléma lesz, amit meg kell oldani. Aztán például a nyelvtanításnál, ami már most feszítő probléma, hogy a gyerekeknek a iskolába lépéskor nagyon szólt a nyelvi szintje. Hát idén most a felvételi beszélgetéskor találkoztam olyan 8-asra, aki felsőfokú nyelvvizsgával rendelkezik angol nyelvből. Fölveszük ugyanabban az osztályba, ahol majd fölveszik egy olyan gyereket, aki 8-ig németet tanul. És ezt megpróbálhatjuk ugye kezelni így, ezen a módon. És ezzel most mit tudunk csinálni? Nyilvánvaló, hogy amikor a kollégáktól elvárjuk azt, hogy differenciáljanak, azért ilyen mértékű differenciálás a nonsense. Tehát nem lehet. Ez nem működik. Ugye itt, amit már a szakképzésben pedzegettek, hogy meg máshol is, hogy az informális, a máshol megszerzett tudásnak a valamilyen szintű elismerése, elismertetése, és ennek a jogi kereteinek a megteremtése, meg ennek az intézményi háttérnek a megteremtése, ez egy olyan feladat, ami mondjuk a rotás politika számára is majd ad feladatokat. Szerintem, hogyha megtartjuk megint a szokásos évvégi, mi voltak a
ennek az évnek a tapasztalatai, akkor megint okosabbak leszünk. Persze, biztos vagyok benne. Biztos vagyok benne, és mintán ti egy jó csapat vagytok, egész biztos, hogy ebből komoly dolgok fognak majd születni. És amit én viszont kérek, ez a lelki teher, tehát hogy azt még nem látjuk, milyen lelki teherrel, vagy lelki, nem mondom, hogy betegséggel, hanem sérüléssel jönnek ki a diákok és a kollégák ebből a korszakból. Igen. Ezen látszik előre. Uh-huh. Ez sajnos nem. Hát nagyon köszönöm, hogy megosztottad velünk a gondolataidat. Vigyázzatok magatokra, további jó munkát kívánunk nektek. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönjük, hogy velünk tartottak! Az adás elérhető YouTube-on, Spotify-on, iTunes-on és Deezeren, valamint a Budapesti Goethe-intézet honlapján a Német tanároknak menüpont alatt. Itt további információkat talál rendezvényeinkről és továbbképzéseinkről. Ha kérdése vagy véleménye van a témával kapcsolatban, írjon nekünk a goethe-kaleidoszkóp@goethe.de e-mail címre. Tartsanak velünk legközelebb is!